Mindjárt vissza a nagy messzeségbe. Képzeld el, Londonból van itthon. London? London! Ugye mi az? Az egy nagy város, Oliver. Külföldön van. London. Párizs. Az is van. Párizs is van. De nem párizsi, Párizs. Szókertem a szívborítem a páltelen. Repülővel, képzeld, repülővel fog menni. Szívborítem. Repülővel megyek. Repülővel, repülni fog. Bárcsak repülnék én. Hova? Hova akarsz repülni? Afrikába. Afrikába. Afrikába igen meleg van. Ott most menekülnek hozzánk Afrikából. Te meg oda akarsz menni. Legalább egy kis jó, Le barnulnál? Lefeketednél, igaz-e? Olyan néger tested lenne. hát, úr. Így sincs rossz színed, Oliver. Sok ember irigyli a barnaságodat, biztos. Nem vagy fehér. Román vagyok. Na, hát akkor csak jó színed van. Cigányok. Hát tényleg. Cigányok vagyunk. Azzal Hát akkor akkor az vagy. csak jó színed van, nem? Igaz-e? Név. Fonod-e még a kosarakat? Tessék. Fonod-e még a kosarakat? Jaj, most én fiam majd. Később ősszel. Október, november. Aha. Nyáron mit csinálsz akkor? Mit szoktál nyáron csinálni? Pecázol? Tessék. Pecázni szoktál-e? Nem? Jó halakat nem fogod ki, és megsütöd, megeszed? Én Nézd csak, mama, ki van itt. Miért van itt Oliver szegény? Kedítek a Marikát. Marika néni. Nem Marika vagyok, azt nem jut eszébe mindig. Borika néni, nem Marika. Borika néni. Mondtam már neki, hogy a borról eszébe jut. Jegyezd meg azt, hogy bor, az Borika néni. Érted így? Majd szóljanak. Jó, már jövő héten. Jövő héten már szóljunk neked. Hát jussz erre. Telefonálunk. Hogy Küldenek neked levelet a postán? Igen. Hát a Borika néni. jön ő erre, azt akkor tudjuk. Mindig csavargol. Úton vagy mindig jössz-mész. Intézkedjük. Hát fiam, én jövök, megyek. Intézkedjük. Keresem a munkát, hogy Hol van, hol nincs, igazad van. Igaz, szegény van, ide járulunk, vagy 2 hete, vagy 3 hete is, de még nem volt olyan, hogy nem értünk. Dolgozok én, fiam. Az a jó. Hiába nyugdíjas vagyok. De Még tetszünk megkérdezni az anyukat, Marikát. Én tyúkolokat utolok. Minden. minden, de olyan szépen, mint a házat úgy kimeszelik. Hallom? Igen, hallom. Kivetelem. Olivér a dolgos ember. Fiam, Kéne ilyen felsőt csináltatni neked. tessék mi? Hogy ilyen minden munkát elvállalok. Olivér a legjobb dolgos ember. Bara csak. Abba kéne mászkáljás. Mindenki szólna, hogy Olivér, Olivér. Ismerjük őt, előnyben ismerjük. Ahova Már mindenki tudja, ha valami kell, hívják Olivért. hívják, hát hívják, biztos hívjáknak. Szeretek kapani. Köszönöm. De az csupaszon kell, hogy jó színed legyen, nem 2 kabátba. Hát, hold már még vagy 2 kapani. Hova hoznék rád még vagy 2? Küldesz Londonba. Majd küldök neked Londonból. Londonosat. Londonban. Jövő héten odaadom Borika néninek. Jó van. Jó? Aztán. Úgy
Úgyhogy most a hétvégén... Hozom már ki egy pohár bort, mert szomjan. Nincsen Egy pohár bort messzomjan halok. Nincsen fenn. Marika nincs. Az öreg meg alszik, Nem, és akkor... hány aludom még, áldíjom még. Jó, még alszik. Utána meg... Menj innen az. Hely, fiam, hely, én kérdem meg anyukat, milyen patent vagyok. Patentember vagy, Oli, tudjuk. Már 56 és elmúltam. Még csak? Hát akkor még igen fiatal vagy. Én segítőleg ezt szalmaszalat nem vittem el. Nem, amúgy nem lopás. Le is kapom itt. Az a legjobb. Akkor többet adnak, ha nem lop az ember. Nem, Biztos, hogy nem. Ő nem kapott még el egy szalmaszállat se. semmi. Őt be lehet engedni az udvarra. Nem. Be is Nekem engedik. beengednek. Be is engedik, mert tudják, hogy milyen. Erről van szó. Amit meg tudjunk, adjunk neki, amit Akik nem. kívánkodnak, menjenek a franyba. Így van. Én. Mit viszel ma a dobozodba? Tati, jöjj, arra kenének, ide vagy, hímes tojat van benne. Jaj, hát locsolkodtál érte? Ne. Ne. Majd én is adok. Nem locsolkodtál érte? Leíszimo, szívbabetamo. Magyarul beszél. Elhiszem, Olika, elhiszem. Cigányul, Cigányul mondod, mi? Hallottuk. tojás van benne, fiam. Az a jó. Jó, megütöd rántottának. 5 darab tojás van benne. Az igen jó, csak vigyázz meg, el ne esd, szép fröccsen. Na, erigy, mert napszúrást kapsz a napon? A 2 kabátodba? Erigy, mert napszúrást kapsz a napon? Ha bemétek kortmába, vegyél fel. Úgy kéne bemondani te. Oli! Oda tűnt, Oda már mi nálunk. Egész napon. Oda nem Sír, egész napon. Ne sírjál, Olika, ne sírjál! Könnyezik a nap túl a szemed, igaz-e? Oda mulattam a kortmába. Oda pedig a tűnt. Oli! Oda gyászban ismer! Oda a tűnt. Oda még a sírba. Oda la. Oda Tibor Mika, ainda bravo. Nézd csak, Olika, mit visz neked a szép asszony! Hallgass már el! Egyre te lásség. Köszönöm szépen. Papelem a cukeretem a... A tökéletem a... Úgy élek itt. Úgy élek itt, oda tudták oda menni, hogy a Pepe már kitenet. Megyek arra, Jó.
Igen, mert igen, meleg van. Forróságba. Cigányul énekeltél. Tudod. Oli, a banyánál dolgoztam, fiam. Bányába dolgoztál? Sokáig dolgoztam a banyán. Igen? Ott igen meleg volt. Én a fronton dolgoztam sokáig. 24 éven, nem, 22 éven dolgoztam. Ezt a kutyának elmondom. Jó, mondom. Nekem a nyugdíjam 98 000 forintát jó. Marikányi. 98. Nem hiszi el, azt mondja, nem igaz. Ne. Azt mondtad, hogy annyi, mint az enyém. A döregnek mennyi? Arra elég kíváncsi, az enyémre elég kíváncsi, hogy 69 000 forint. Tessék? 69 000 forint. Arra elég kíváncsi. Azt mondtad, hogy neked is csak kedves van. Ha bazd meg a bulgurásán élhetél, akkor mi a büdös Isten? De nem érti meg. Jönnek a gyerekek. Itt is gyűnnek. 5 ilyen unokám van. 5. Marikányi. Ennyi. Sokat dolgoztam. 5 ilyen gyerekem van, neked is. Meg 3 gyerekem, meg 5 unokám. Ja, hát. Ő a londoni kislány, ő Londonban lakik. Londonban. Leissimo. Nem külföldi. Cigányul beszél. Ja, ezt nem tudom. Nem. Mondom, hogy beszélek ma menjek. Megyek. Pepe, gyere, együnk akkor. Majd mindjárt van. Szeretek dolgozni, fiam. Én a... Az a jó, Olivér, aki szeret dolgozni. fiam. Azt megbecsülik. Hey. Nem vagy munkakerülő. Nem vagy munkakerülő, barátom. Nem. Mert szeretek dolgozni a Péter garantálom. Az a jó. Tehát, Hiába már nekem ott van a nagy lakat, van építve, de a minek? Felépíteni szépen. Lakalóbb is. Építettem. A fiamnak ott adtam a lakat. 5000 forintért vettem meg, de nagy csoda. Csak hát... Ott hívtak ki még fiam. Igen. Egy kicsit hívtunk, meglátod a piros palat lakata, de minek kellett megdönni? Nagy villád van akkor, nagy, hatalmas. Csak a nincsen belterve fürdő véték, nem csak kandat kirödünk oda. Aha. Kan. Én nem tudom, mit csináltam. Mert a banyában dolgoztam. Onnit építkeztem fel. Csak én a pénzt elvertem el. Elverted a sok pénzt. Mire verted el, Oliver? Ha, erre is, arra is. Elromántom, fiam. Nekem a rákoti palibási volt. Így lekott nekem. Aha. Nekem a bányában sokat betettünk, de már melkát szegény már. Mikor?